Sziasztok! Üdvözöllek benneteket újra a csatornámon. Illi vagyok, és úgy gondoltam, hogy a 2 toszkánás videó után készítenék egy rövid bemutatkozó videót, ki is vagyok valójában, és miért indítottam ezt a csatornát. Valójában mindig is vonzottak a régi tárgyak, egy kopott szekrény, egy rozsdás kulcs, vagy a régi fiók, ami nem csak tárgya számomra, hanem igazából egy történet is, ami valaki volt, valahol állt, valamihez tartozott, hordozza az idő lenyomatát, és ha figyelünk rá, akkor mesél nekünk. Én sosem a tökéletességet keresem, hanem az idő nyomát, a repedéseket, a vakulást, a patinát, ami mind-mind szépséget ad egy tárgynak vagy egy helynek. Ezért áll közel hozzám a rusztikus, az antik és a mediterrán világ, mert van benne valami őszinte, nyugodt és időtlen. A hétköznapjaimban sokszor biciklivel járok egyik helyről a másikra, ilyenkor gyakran megállít egy virág az út szélén, egy régi házrészlet vagy egy kovácsoltvas kapu. Ezek az apróságok mindig emlékeztetnek arra, mennyi szépség is van valójában körülöttünk, ha nyitott szemmel járunk, és pontosan ezt szeretném ezen a csatornán is megmutatni nektek. Magyarországról költöztem Svédországba, és mindkét hely nagyon közel áll hozzám. Más a táj, más a hangulat, mégis ugyanazt keresem mindkét világban, az apró részleteket, amelyek megérintenek. Egy régi épület díszte, egy szín, ami különleges hangulatot idéz, vagy egy kis részlet, amit talán más észre sem vesz, de nekem sokat jelent. Nem csak régi tárgyakat újítok fel, vagy alakítok át, hanem magam is készítek dolgokat, például scrapbook fotóalbumokat, vagy kisebb dekorációkat, természetesen ugyanebben a rusztikus mediterrán stílusban. Ezek is ugyanazt a szemléletet hordozzák, a lassúságot, a kézzel készült szépséget és az időtlen hangulatot. Ezen a csatornán találkozhattok majd loppiszleletekkel. A loppisz az Svédországban ilyen bolhapiacot tudnám fordítani, tehát azt jelenti, vidéki aukciós kincsekkel, amelyeket új életre keltek, kisebb tárgyakkal, amelyeket kreatívan újrahasznosítok, régi bútorokkal, amelyeket átfestek vagy felújítok. Lesznek utazások is, főleg olyan helyekről, ahol a természet, a történelem és a lassabb élet összefonódik, mint ahogy láthattátok például Toszkánából, ami számomra mindig is nagy inspiráció. De azt is szeretném, hogy ez a csatorna ne csak tárgyakról szóljon, hanem arról is, hogy megálljunk egy pillanatra, hogy észrevegyük a csendet, a virágot az útszélén, a fényt, ami egy régi ablakon átszűrődik. Mert ezek azok a dolgok, amik megtartanak minket a rohanó világban. Én ebben hiszek, hogy nem kell mindig a nagy dolgokat hajszolni, néha elég egy apró részlet, egy illat, egy szín, egy tárgy, ami emlékeztet valamire, és már is közel kerülünk ahhoz, akik vagyunk. Ha te is szereted a régi tárgyak történetét, a mediterrán és a rusztikus hangulatot, hogyha keresed a nyugalmat, elallassulás szépségét, akkor itt jó helyen vagy. Örülök, hogy itt vagy velem, és együtt fedezhetjük föl, hogyan lehet egy régi, elfeledett tárgyból valami szépet, újat, értékeset alkotni, nem csak a kezünkkel, hanem kicsit a szívünkkel és a lelkünkkel is. Én hiszem, hogy az alkotás öröm a lélek feltöltődése. 2 hetente, vasárnaponként új videóval várok benneteket. Sziasztok!